Köszöntöm a kedves hallgatókat, és folytatjuk a bűnökről, bűnök büntetéséről, és majd a szeretet fajtáiról való elmélkedésünket. A bűnöknek lehetnek súlyosbító és enyhítő körülményei, sőt, lehet felmentő körülmény is. Erről beszéltünk az előző adásban, és lehetséges, ugye úgynevezett gyengeségből vagy malíciából elkövetett bűn, és lehetséges szándékos, tudatos, kitervelt bűn. Érdekes az, hogy hétköznapi életből véve ismét a példát, ugye a malíciára, ha például valaki, hát nem iszákos, de valahogy mégis egy kicsit leitatják, elkövet valamit, felel érte természetesen, és nagyon érdekes dolog, hogy önmagába az alkoholos befolyásoltság az mentő körülmény. De ha valaki tudja, hogy alkoholos befolyásoltság alatt el tud követni olyat, ami bűn lesz, akkor azért felel, hogy ne igyék alkoholt. Nyilvánvalóan ez a közlekedésre nem így vonatkozik, mert a közlekedésben nagyon helyesen Magyarországon tiltva van az, hogy igyék, mert az már nem az akaratától függ, hogyha mondjuk egy autóvezető alkoholt fogyaszt, hogy akkor a reflexei ugyanúgy működnek, vagy nem működnek, természetesen különböző itt is mindenkinek a kapacitása, de ez is egy nagyon súlyos erkölcsi felelősség, és erre nagyon rá kell mutatni, hogy a közlekedési rendszabályoknak a betartása is nem csak törvényi, paragrafusi, büntetőjogi közügy, hanem egyben súlyos lelkiismereti felelősség is. Ugye látjuk jól, aki gyakorló sofőr, vezető, hogy hány veszélyeztetés és felelőtlen magatartás fordul elő az utakon, és sajnos a haláleseteknek a száma is ezt tükrözi. És ugye van a bűnös állapot, ugye a peccatum habituale, bűnös állapot, amikor valaki sorra követi el a bűnöket, issza a bűnt. A bűnökről még annyit el lehet mondani, és a bűnös emberért való imádságban, hogyha valakit úgymond belevisznek bűnbe, az nem azért bűn, mert belevitték, hanem mert ő maga döntött mellette. Most itt nem csak az első emberpárnak az engedetlenségéről kell szólni, hanem bármilyen hasonló esetben, tehát a saját döntés miatt válik a bűn bűnné. És arra is kell gondolni, hogy ha imádkozunk egy bűnös embernek a megtéréséért, akkor tulajdonképpen azért történik ez az imádság, hogy az a bűnös ember megkapja azt a lökést, hogy szabad akaratával a bűnök ellen döntsön. Tehát csak a mi imádságunk nem fogja őt kihúzni a bűnös állapotból. És akkor meg lehet kérdezni, hogy hát most az Isten akkor kinek adja meg ezt a lökést? Hát mondhatjuk erre azt, hogy érdemeik szerint, tehát aki azért próbált jobban élni, vagy lelkiismerete szerint élni, hát annak az Isten hamarabb megadhatja ezt a lelkiismereti lökést. Ez ugyanolyan dolog, hogy Isten a gonoszakat bűneiken alul bünteti, a szenteket pedig érdemeiken felül jutalmazza. Természetesen az Isten igazságos, tökéletesen igazságos és tökéletesen irgalmas, az ember nem tud ilyen lenni. Az Isten meg ilyen. Nyilvánvalóan igazságos, mivel egyáltalán jutalmaz, illetve egyáltalán büntet. Ugye küldött megváltót, tehát megvan a lehetőség az embernek, hogy
döntsön az Isten mellett, illetve a gyengeségből elkövetett bűnökből, meg hát természetesen az egyéb bűnökből is, a megváltás által megszabaduljon és kiszabaduljon. A szeretetnek a fajtái. Mit értünk szereteten? Két alapvető szeretet fajta létezik, és ez az emberben kisebb-nagyobb arányba megvan mind a kettő. Az úgynevezett hát érzéki vagy érzelmi szeretet, amor concupiscentiae és az amor complacentiae. A másik szeretet pedig a hatékony szeretet. Tehát van az érzelmi szeretet és van a hatékony szeretet. Na most a hatékony szeretet az értékesebb szeretet. Mert a hatékony szeretet az azt jelenti, hogy jót akarunk másnak, még akkor is, hogyha az számunkra érzelmileg közömbös, vagy érzelmileg negatív. Itt van ugye Jézusnak a legnehezebb parancsa, az ellenség szeretet. Tehát, hogy érzelmileg lélektani képtelenség lenne, hogy az ellenséget valaki érzelmileg szeresse. Ezt nem is kívánja az Isten, és hogyha viszont azt kívánja, hogy szeressük, akkor az hatásaiban való szeretetet jelenti. Tehát kell tudnom imádkozni a megtérésért. És ez természetesen nem jelent fölmentést a jogos önvédelem, a jogos önvédelmünk alól, vagy az ártatlan támadó jogos megvédelmezése alól nem jelent fölmentés. Sajnos nagyon sok esetben a liberalizmus, ugye most itt ezt a szónak abban a pejoratív értelmében értjük, a liberalizmus ezt nagyon átszegi, áthágja a törvényeivel. Nem. A bűnökért szankció jár már a földi életben is, de például egy kivégzés előtt is megadatik mondjuk egy gyilkosnak, hogy megbánja a bűneit, és föloldozza a gyóntató pap például. Tehát hatásaiban kell elsősorban szeretni, és természetesen az emberi élethez hozzátartozik az érzelmi szeretet, házastársat, gyereket, szülőket, és mindazokat, akik hozzánk közel állnak, érzelmileg szeretjük, érzelmileg is szeretjük. Anélkül sivár lenne az élet. Akiket érzelmileg szeretni tudunk, nagyon érdekes, hogy azokról van érzéki tapasztalatunk. Tehát látjuk, halljuk őket, ismerjük őket, viszont, és itt kell helyesen látni ezt, az Isten szeretet úgynevezett rendes körülmények között akarati szeretet. Mert az Istent rendes körülmények között érzelmileg nem tudjuk szeretni. De ettől nem kell megijednünk, mert az Isten iránti szeretetünk ezáltal nem lesz kevesebb, hiszen Istenről nincsenek érzéki tapasztalataink. Nyilván a misztikusok érzelmileg is tudták Istent szeretni, de az már egy különleges, az már egy rendkívüli tapasztalati út. Mikor szeretjük mi az Istent a legjobban? Hát akkor, hogyha az ő akaratát mindenáron teljesítjük, és mindennek elébe helyezzük. Tehát nincs fontosabb, ami az Isten akarata, és természetesen emellett nagyon sok más is, nemhogy belefér az életünkbe, hanem így fér bele teljességgel az életünkbe, hogy az Isten akaratát teljesítjük, de hogyha olyan helyzet elé kerülünk, ahol választani kell, és az Isten akarata élvez majd elsőbséget, akkor ebben az esetben az Istent hatásaiban mindenek fölött szerettük, és ezt az Isten meg is jutalmazza, hiszen a jutalmazás és a büntetés is tulajdonképpen az Istenhez való végső eljutás eszköze. Milyenek lehetnek a bűnbánatnak a fajtái? Van az úgynevezett szeretetbánat és a félelembánat. Ugye a szeretetbánat az azért bánja a bűnöket, mert Isten jó.
És mivel a vallásnak az alapja az emberi értelem, ezért az ember belátja, természetesen a Szentlélek Isten segítségével, hogy bűnt követett el, és ezért bánja a bűneit. Természetesen kísérheti ezt félelem is, tehát, hogy mondjuk valaki fél a kárhozattól, hogy hát nehogy oda kerüljek, de a motiváció az Isten iránti szeretet. Akkor beszélünk ugye kontrícióról, tehát szívből jövő bánatról, szeretet bánatról, amikor valamilyen isteni tulajdonsághoz kötöm a bánatot, például a szeretet, igazságosság, tökéletesség. A másik bánat, ugye a félelem bánat, az úgynevezett attrició, hogy valaki csak a kárhozattól való félelméből bánja bűneit, vagy valamilyen más félelemből, például, hogy a törvénnyel összeütközésbe kerül. Tehát csupán a következményektől tartva bánja bűneit, és ez a félelem bánat, ez a kevésbé tökéletes bánat. Ugye a bánatnak két motívuma van, először ugye a bűnnek az elítélése, illetve a másik motívum az Istenhez való fordulás. Ugye az az előbbi, a bűn elítélése az az úgynevezett negatív formája bánatnak, és az Istenhez fordulás az pedig a pozitív formája bánatnak. Ugye a félelem bánatban valaki elfordul a bűntől, de nem fordul az Istenhez. A szeretet bánatban viszont elfordul a bűntől, és az Istenhez is odafordul. A tökéletes bánatra mindig törekedni kell, ez kell, vagy kellene a motiváció legyen a bűnbánatnál. A Szent Jónás szentsége érdekes módon, és ezt a hittan és az erkölcstan is tanítja, hogy a félelem bánatból, vagy félbánatból tökéletes bánatot hoz létre, tehát a szentség erejével, a szentség ereje az pótolja a tökéletes bánatot, de természetesen csak abban az esetben, hogyha az illető nem zárta ki a tökéletes bánatot. Lehet, hogy valakiben nincs meg a tökéletes bánat, nem olyan erős motiváció ez az Isten iránti szeretetből való bűnbánat, de nem így zárja ki, akkor a szentség, a Szent Jónás szentsége ezt kipótolja. És érdekes módon ugye a szokás, és itt most a szokást a jó értelemben mondjuk, mindig az a bánat érvényesül, amelyet az illető többször gyakorolt. Tehát itt a szokásra, jó értelembe vett szokást mondjuk, nem a rutinosságot, meg a megszokást, meg az oda nem figyelést. Ha az illetőnek az alapállása a jobbik, akkor a bánata is a jobbik lesz, tehát mondjuk a szeretet bánat. Ha viszont ez fordítva is igaz, hogyha kevésbé jó az alapállása, akkor általában a bánata is a kevésbé jó, a kevésbé tökéletes bánat lesz. Mit tudunk mondani a bűnöknek a jóvátételéről? Az engesztelés az mindig a más bűneiért történő jóvátétel, a vezeklés pedig mindig a saját bűnökért történő jóvátétel. Néha ezek a fogalmak keverednek, például Margit imái vezekelve szállnak, ugye énekeljük az énekbe, hát ugye Árpádházi Szent Margit engesztelt. Ezzel azt akarjuk mondani, hogy engesztelt, tehát a mások bűneiért róttal a jóvátételt. A bűnökről ugye szó volt a büntetésekről is, illetve most a bűnöknek a jóvátételéről, és nagyon fontos az, hogy a szentgyónásaink azok túl azon, hogy lehetőség szerint az Isten iránti szeretetből, illetve valamely isteni tulajdonság miatt történjenek a bűneink megbánása, hogy ne higgyük azt, hogy ha mondjuk éveken keresztül ugyanazokat a hibákat, bűnöket gyónjuk meg, hogy akkor a szentgyónásainknak már nincs értelme. Ehhez szeretnék
Wolberic Pál teológus, filozófus, egyetemi tanártól egy idézetet elmondani. Arról nem szabad megfeledkezni, hogy különösen Európában még mindig élnek a társadalmi tudatban azok a korábbi vallás erkölcsi értékek, a sajátos európai kultúra közvetítésével, hát sajnos itt már hozzá kell tenni, hogy most úgy tűnik, hogy egyre kevésbé, melyet a vallását nem gyakorló ember számára alkalmasint elégséges indítékot nyújtanak az erényes élethez. Tehát ezek a beivódott vallás-erkölcsi értékek indítékot nyújthatnak egy olyan embernek is, aki különösképpen nem hisz ugyan Istenben, de hát a lelkiismeretére hallgat. A lelkiismeret szaváról nem is beszélve folytatja Wolberic Pál, ami a hívő és nem hívő emberben egyaránt megszólal, és most egy nagyon fontos megállapítás következik. Ugyanakkor helytelen összehasonlításból nem lehet logikailag, ugye a logika az a helyes gondolkodás tudománya, adekvát, azaz megfelelő következtetéseket levonni. Csak úgynevezett azonos súlycsoportban levő embereket szabad erkölcsi értelemben összehasonlítani. Helytelen a legrosszabb vallásos ember erkölcsét a legjobb nem vallásos ember erkölcsével egy szintre hozni. Tehát ehelyett a legszentebb vallásos ember erényét kell a legjobb nem hívő ember erkölcsi életével összehasonlítani. Ugye ezt az előbbi nem megfelelő összehasonlítást szeretik olyanok hangsúlyozni, akik a bűneikre, mulasztásaikra mentséget akarnak találni. És ebben az esetben a legtöbbször, folytatja Wolberic Pál, mégiscsak az derül ki, hogy a vallási indíték, a hívő életszemlélet és az isteni kegyelem nem csökkenti, hanem épp ellenkezőleg növeli az erkölcsösség esélyeit. Mindszenty Bíboros a következőt írja emlékirataiban, amiben idézi az egyik háború utáni pásztorlevelét. Nem állítjuk, hogy minden hitetlen gonosz. Szomorú volna, ha az emberi természetből a jó érzés teljesen ki tudna veszni. Mindig lesznek, akik a legnagyobb romlottság közepette is különös adottság alapján az erkölcsi jóhoz vonzódnak. Az általános erkölcsi nívó hanyatlása azonban vallásos nevelés nélkül elkerülhetetlen. Tessék, nézzünk szét a világban, a társadalomban. És az, ami akkor következett, amikor ezt a pásztorlevelet írta, annak a mérhetetlen rombolását, ugye néven nevezve, az ateista kommunizmus átkát a mai napig szenvedjük, és sajnos még évtizedekig fogjuk szenvedni, és fogja szenvedni a társadalom. Nem véletlen, folytatja Mindszenty Bíboros, hogy akik a hitleri szörnyűségek elkövetésére vállalkoztak, veszi ugye a példát, azoknak előzőleg a vallást meg kellett tagadniuk. Ugye ezt nagyon helyesen is jól mondja Mindszenty Bíboros. Az sem véletlen, hogy a vallástalansággal együtt jár a családok bomlása, ezzel együtt pedig ijesztően szaporodnak a gyermek bűnözések is. És akkor a körlevélnek a célja fogalmazódik itt meg, ezt ő a kötelező hitoktatás eltörlése ellen írta ezt a körlevelet, ami ma ugyanolyan aktuális. Szabad-e ezek láttára a kötelező hitoktatáson részt ütni? Nem kell-e inkább éppen a vallásos erők felfokozásával az általános romlásnak az elejét venni? Isten mindig nyújtja a kezét, és aki ezt elfogadja tökéletes bánattal, az Isten akarata szerint cselekszik, és a saját célját is jó értelemben megvalósítja.